előadás emblematikus primadonnájáról nevezte el a Budapesti Operett Színház a Honti díjat, melyel a teátrum művészeinek évadban nyújtott teljesítményét jutalmazzák. Idén az ENSZ Galéria támogatásával második alkalommal adjuk át az elismeréseket. A közönségdíjról pedig ezúttal a Bors magazin jóvoltából döntöttek a rajongók. Hát miért, miért is tudná? A közönségdíjról annyit, hogy 26 ezer olvasónk szavazott, 63-tok neve volt felsorolva, és az első, egy fiatal ember, aki jött, látott és győzött, ő Sándor Péter. Idén két kategóriában a színház társulata is szavazott. Majdnem 300 beérkező anonim szavazat volt. Az első ilyen kategória az évad színpadi közreműködője. Én nem számítottam rá, mert én ilyen szerint gyerek vagyok, és én meg szoktam bújni, én a színpadon élek, színpadon kívül meg vagyok az a köznapi ember, aki éli az életét. Nagyon szép és megtisztelő elismerés, úgyhogy ezt én fölajánlom a szeretteimnek, akik ezt már nem élhették meg. Az évad zenekari művészét is díjazzuk, a díjat átadja Pejfer Gyula főzeneigazgató. Társulati szavazás értelmében a nyertes Mózsa Róbert. Gyűlik a profit és egy árva hajó nem elég, hát akad a piacon eladó, már is dupláját hozza a két kis hajó, és ez mennyi, ahó már is négy a... Nagyon ritkán adódik egy színész életébe olyan feladat, vagy olyan szerep, amikor ennyire egymásra talál a kettő. Annyira komfortosan érzem magam Ino Snow szerepében. Én az egész kamaszkoromat zavarban töltöttem. Tehát ez, hogy egy figurába ezt előáshatom, és meg is mutathatom, egyrészt egy komoly halálugrás, tehát nagyon, nagyon félelmetes, de közben meg annyira felszabadító, hogy imádom ezt a szerepet csinálni. Akkor már kicsit gyanús volt, mikor azt mondták, hogy Samuel Weiss, mondom, szűkül a kör, és aztán mikor hozzátették, hogy Carousel, akkor azért, akkor már így gyanús volt. Mind a kettő hálás, az biztos. Meglepődtem. Főleg az, hogy a Majáért kaptam ezt, az számít nekem nagyon-nagyon, mert hát ez egy olyan primadonna szerep, amit nem tudok belesorolni a többi primadonna szerepek közé. Ez annyira különleges, egy nagyon laza, de egy nagyon dögös nőt itt kell alakítani. Én nagyon imádom ezt a szerepet, és nagyon örülök, hogy jövőre is megy tovább. Nem kiállni ide, hogy mint az évad férfi színésze, ilyen művészek előtt, az nekem egy kicsit olyan túl izgett volna. Jó, hát ez most hangozhat nyalásnak, de az, hogy az Atival együtt, az nekem még értékesebbé teszi ezt a díjat. Én azt gondolom erről, hogy ez fontos, hogy különböző generációkban is helyet kapjon ez a díj. Hogy ahogy az Isten királyban a különböző generációkat képviselünk, azt gondolom, hogy ez a díj is azt jelöli, hogy tulajdonképpen az egész emberiséghez szólunk, nem csak a fiatalokhoz, nem csak a esetleg középkorúakhoz, hanem mindenkihez. A díjat kapni tényleg jó, mert hogy amit én beleadtam, azt az érzelmet, azt a lelkesedést, azt úgy látom, hogy oda tudtam adni másnak is. Nagyon sokat tanultam a Pendragon tervezése alatt a világról, a titkokról és az igazságokról. Nagyon szép munka volt. Az utolsó kategóriánk idén talán az egyik legfontosabb, a Backstage díj, amelyet idén egy hölgy és egy úr kap, Virágyi Orsoly a sajtófőnök és Bori Tamás játékmester. Az vezérelt minket a díj kiosztásában, hogy
azt vegyük figyelembe, hogy kik azok, akik messze többet tesznek annál, mint amennyi a munkaköri leírásukban szerepel, mint amennyi tőlük a színház elve. A mellettem álló hölgy és úr, nem tudom elmondani, hogy milyen sokat dolgoznak, teszik ezt örömmel, boldogan, estétől reggelig, reggeltől estig. Még egyszer köszönöm neki, gratulálok, szeretettel.